ugrásszerűen szépen 5 centiféket mind a két oldalon szépen tartjuk tovább. Erre balra. Tartjuk, figyelem a szignát. Még tartjuk. Ne billegjen. Megyek tovább még. Még mehetek egy kicsit tovább. Mehet vissza jobbra. Gyere jobbra vissza. Elegánsan szépen. Jövök párhuzamosan a heggyel, vigyázzak a fákra. Még jöhetek egy kicsit közelebb. Még egy kicsit. Ne lóduljon, ne bólintsuk az elnyő. Ilyen. Igen, és itt párhuzamosan. Menjünk a párhuzamosan. Megyek még egy kicsit tovább, várunk egy emelést.